Ugye az elmúlt 2-3 év megmutatta, hogy minden olyan dolog bekövetkezhet, amire soha a legnagyobb rémálmunkban sem gondoltunk. Ki gondolta volna mondjuk 5 évvel ezelőtt, hogy egyszer csak jön egy világjárvány, letérdel az egész világ. Ki gondolta volna, hogy kijárási tilalom lesz, és a járvány első hónapjaiban hiányzik lesz a sima orvosi maszk. Ki gondolta, hogy Európában, a szomszédukban háború tör ki, ahol nem dörögnek a fegyverek, ott hidegháborús a helyzet, az egekbe szöknek az árak, és a világ újra retteg az atomháborútól, ugye senki. A finneket leszámítva, ahol az elmúlt évtizedekben is újabb és újabb szuperbiztos óvóhelyek épültek. Úgy tűnik, hogy ők Európában, és csak ők vannak arra felkészülve, ami valóban bekövetkezhet. Ha megkérdeznék tőlem, hova utazom, minden elfogultság nélkül azt válaszolnám, hogy a világ legboldogabb országába. Ugyanis minden évben tavasszal jelenik meg az úgynevezett World Happiness Report. Már 10 éve készülnek közvéleménykutatások arról, hol élnek a világon a legboldogabban az emberek. A lista elején 4 éve Finnország áll, mi magyarok pedig legutóbb az 51. helyen végeztünk. Ezt most csak azért meséltem el, mert fél évvel ezelőtt, amikor megtudtam, hogy a magyarországi finn nagykövetség meghívására elutazhatok júniusban Helsinkibe, azt gondoltam, bemutatom önöknek a finn boldogság titkát, de az aktualitások meghiúsították tervemet. Amióta az orosz-ukrán háború elkezdődött, sokan azon gondolkodnak, hogyha Oroszország képes volt támadást indítani a 44 millió lakossal rendelkező, méretét tekintve hatalmas országgal szemben, akkor vajon mi lesz a következő lépés? Mi lesz a kisebb országokkal? Veszélyben van-e például az 5,5 milliós lélekszámú Finnország, amely csak pár hete jelentette be, hogy Svédországgal közösen belépne a NATO-ba, és ha valamit, akkor ezt az orosz elnök igazán nem akarja. A következő percekben megmutatom önöknek, hogyan élnek most az amúgy boldogságukról híres finnek. Sőt, még egy föld alatti atombunkert is láthatnak majd, ahol megnéztem, mi történne akkor, ha bekövetkezne az, amire még gondolni sem mer senki. Mindenek előtt viszont Magyarország, Gellért hegy. A finn nagykövettől, Markku Viiritől kértem interjút. Békeidőben a legtöbbet a finn kultúráról mesél a nyilvánosságnak, de a háború kezdete óta a nagyköveti feladata is megváltoztak. Mit gondol, nagykövet úr? Lehetséges, hogy Oroszország megtámadja Finnországot, mert önök csatlakozni szeretnének a NATO-hoz? Ahogy én olvastam, Vladimir Putyin elnöknek igen komoly fenyegetései voltak. Azt mondanám, hogy Oroszország nem nyerne sokat azzal, ha megtámadná Finnországot. Ez egy nagyon kockázatos dolog lenne számukra. De miért került most ez az északi ország a figyelem középpontjába? Finnországot délnyugatról a Balti-tenger, nyugatról pedig a Bottenöböl határolja. Szárazföldi szomszédai Svédország és Norvégia, de ami most a legfontosabb, keleten egy 1340 km hosszú közös határuk van Oroszországgal. Finland, a country of scenic beauty. 105 éve kiáltották ki Finnország függetlenségét, előtte pedig az orosz cári birodalom irányítása alá tartoztak. Történelmükből kifolyólag pontosan tudják, milyen érzés az oroszokkal hadban állni. Az 1939-től 40-ig tartó téli háború emléke ma is él a társadalomban. Az a konfliktus nagyon hasonlít a mostani orosz-ukrán háborúra. Akkor a Vörös Hadsereg rohanta le Finnországot hadüzenet nélkül. A szovjetek azt hitték, gyorsan győzedelmet aratnak majd, de ehelyett egy hónapokig elhúzódó háborúba keveredtek. A most kirobbant háborútól sokan veszélyben érzik magukat, Oroszország viszont a szomszédos országok NATO csatlakozásától tart, Finnország épp ilyen ördögi kör. Úgy gondolom, hogy most az emberek mindenhol nagyon aggódnak a háború miatt. Beleértve Finnországot is. Ez világos. Másrészről viszont azt kell mondanom, hogy jól felkészültünk a válsághelyzetre. A védelmi erőnk nagyon erős, és mindent megteszünk, hogy megvédjük az országunkat. Nagy a forgalom vasárnap délelőtt Helsinki legnagyobb piacán, a Hakaniemen Torin. De én nem vásárolni jöttem, hanem a föld alá tartok.
Az árusok bódéi alatt a főváros egyik legnagyobb atombunkere található, ahol támadás esetén 6000 ember tudnának elhelyezni. Itt találkozom idegenvezetőimmel, Annával és Tommal. Nagy meglepetésemre a túra elején sportolókba és egy parkolóba botlunk. Békeidőben a bunker nagy része ugyanis üzlethelyiségként üzemel. Félelmetes nektek egy olyan helyen sportolni, amiről tudjátok, hogy valójában egy atombunker? Igen, néha mi is belegondolunk ebbe. A jogszabályok alapján 72 óra áll rendelkezésünkre, hogy visszaállítsuk a bunkert eredeti állapotába, és akkor minden eltűnik, amit most lát. Nekünk pedig az a dolgunk, hogy ezt a területet átalakítsuk 100%-osan menedékhellyé, például a mosdókat is el kell helyeznünk. De nézzük pontról pontra a protokollt. Ha megszólalna a légvédelmi sziréna hangja, akkor ebbe a helységbe érkeznének meg először az emberek, akár nukleáris, akár vegyi támadásról van szó. Itt kéne az utcai ruhát levenni, majd megmosakodni. Végül kattanna a zár, és ezek a hatalmas kék ajtók légmentesen bezáródnának. A föld alatt pedig teljesen új szabályok lépnének életbe. A menedékhely használata esetén az itteni társaságot 3 darab csoportra és 8 órás műszakokra osztanánk. Amíg az első csoport alszik, addig a második csoport a bunkerben dolgozik, hogy minél inkább otthonosabb legyen ez a menedékhely. Ez alatt a harmadik csoportnak szabad ideje van, és ez a folyamat ismétlődnek körforgásban. A bunkerben tanulásra és továbbképzésre alkalmas szobák is vannak. És ez a folyosó, amit most látnak, hát ezt nevezhetném mondjuk fürdőszobának. Itt most azt láthatják, hogyan néz ki egy WC fülke. Ezen a folyosón a sárga négyzetek ezeknek a helyét jelölik. Minden egyes kocka egy ilyen fülke, ezek mellettem pedig az alvásra kijelölt emeletes ágyak. Mielőtt elhagynám a bunkert, még egyszer végig sétálok a hatalmas folyosókon, és belegondolok abba, hogy vészhelyzet esetén ezek a rideg falak hány ember életét mentenék meg. Jelenleg ugyanis a teljes lakosság 80%-át tudnák ilyen menedékbe helyezni országszerte. Kísérőim azt mondják, hogy ezek a gránitba vájt menedékhelyek olyan erősek, hogyha közvetlenül felettük robbanna fel egy atombomba, lent akkor is mindenki túlélné. A bunkerből vissza a föld felszínre, vajon hogyan látják az épp piacozó finnek? Valóban szükséges a NATO-hoz való csatlakozás? Szerintem ebben a helyzetben természetes volt, hogy be kell lépnünk a NATO-ba. Ez a döntés védelem országunk és egész Európa számára egyaránt. Én valamennyire elleneztem korábban a NATO-hoz való csatlakozást, de februárban a háború kirobbanásakor megváltozott a véleményem. Nem bízhatunk többé Oroszországban. Nem csak ez az úr volt ezen a véleményen. 2014-ben a Krím-félsziget elfoglalásakor a finnek csupán 18%-a, 2022. januárjában már 28%-uk, végül márciusra pedig 53%-uk tartotta szükségesnek a NATO-hoz való csatlakozást. Ez egy jó hír, hiszen így nagyobb biztonságban vagyunk. Amikor most a közbeszédben feljött a téma, hogy csatlakozzunk-e vagy sem, akkor már lehetett tudni, hogy ez meg fog történni. Nem volt meglepetés. Ez egy jó hír. Miért? Mert van egy szomszédunk keleten, amit úgy hívnak Oroszország. A városban sétálva azt veszem észre, hogy nagyon sok épület tetején lobog az ukrán zászló, de nem csak ukrán menekültek érkeztek Finnországba. This is Journey's End for one of the few remaining routes out of Russia. Helsinki Central Train Station, proudly flying the colors of Ukraine. A világ sajtót is bejárták ezek a felvételek. Több ezer az országukban csalódott orosz állampolgár menekült ide, amíg üzemelt a Szentpétervár és Helsinki közötti vasútvonal. Nem vagyok benne biztos, hogy visszatérünk Oroszországba az elkövetkezendő 1-2 hónapban, mert félünk Moszkvában, mondta ez a hölgy az Al Jazeera stábjának. Az utolsó ilyen szerelvény március végén érkezett meg, majd a forgalmat leállították. De az orosz-finn konfliktus nem csak a közlekedés terén érződik, hanem a médiaiparban is.
Az Yle névre hallgató közmédia szerkesztőségében sétálok Antti Kuronennel, a csatorna egyik külföldi tudósítójával. Korábban ő is forgatott Ukrajnában. Azt csak csendesen jegyzem meg, hogy a finn társadalomban a közszolgálati média számít a leghitelesebb médiumnak, de a háború kezdete óta mondhatni, ők próbálják ellátni az orosz közmédia feladatait is. Oroszországot zavarta, hogy a híreink nagy részét oroszul is közöljük. A valóságról számoltunk be, az orosz agresszióról Ukrajnában, és ez az, ami a Kremlnek nem tetszett. Nem akarták, hogy ezek eljussanak az orosz emberekhez, ezért letiltották minden oldalunkat Oroszországban. Végezetül pedig emlékeznek még ezekre az orosz propaganda videókra? Korábban mi is bemutattuk őket a heti naplóban. A feliratokon az szerepel, hogy Vladimir Putyin milyen odaadóan bánik a hadifogságba esett ukrán katonákkal. Finnországban járva mindenkitől azt kérdeztem, lehetséges-e, hogy az ő irányukba is elindul egy orosz propaganda háború, ami esetleg a finnek gondolkodási módját megváltoztatná. De mindenki egytől egyig azt mondta nekem erre, amit még a finn nagykövet Budapesten az indulásom előtt. That's a very important question. Van egy dolog, amiben szerencsénk van Finnországban. Az emberek több forrásból olvassák és nézik a híreket. Talán van is erre egy angol szó, vagyis a média műveltség. Szerencsére itt az emberek ilyen téren nem sebezhetők. Magyarország 1999-ben csatlakozott a NATO-hoz. Most a finnek és a svédek is szeretnének ennek a katonai szövetségnek a részesei lenni, ám ehhez mind a 30 tagállam beleegyezése szükséges, a törökök pedig még gondolkodnak, hogy éljenek a vétó opciójával. Az elmúlt percekben az ATV heti naplójában Berec Péter riportját látták.